Ebben a videóban mondok egy-két példát arra, hogy hogyan tárolhatod a kriptódat egy úgymond cold wallet, vagy hardware wallet, vagy hardware kriptotárca segítségével. Szóval ezzel kezdem, ezt úgy hívják, hogy Ledger Nano X, nekem is ilyen van, ez egy régebbi verzió, elég jó, ez kb. Ekkora, úgy néz ki, mint egy USB, és jár hozzá egy applikáció, erről már beszéltem az előző videóban, letöltheted a mobilodra, a számítógépedre, és ezen tarthatod a legbiztonságosabban a kriptódat. Ez egy kisebb változat, a Nano S, hát ja, 32 000 forint, soknak tűnik, de ha belegondolsz, és mondjuk a vagyonodat tartod rajta, akkor annyira nem. És mint mondtam, ez a fajta tárolás az egyik legbiztonságosabb kriptó van. Ez a kriptotárca, ez egy vadonatúj dolog. A Apple-nek az egyik designere vett részt ebben a projektben, mikor ezt tervezték. 113 000 forint, erről még nem sokat tudok, de szerintem ez is egy elég klassz dolog lehet. Mondom, ezt nem próbáltam, nézzetek utána. És persze vannak kedvezmények is, vehettek családi csomagot, 160 000 forint. Ez nem reklám, én nem kapok jutalékot, semmi ilyesmi, csak próbálok titeket biztonságban tartani. A következő néhány videóban majd mutatok még egy-két kriptotárcát, ahol tarthatjátok. Ezeken amúgy vannak különböző applikációk, amik segítenek abban, hogy kaphassál kamatot a kriptódra, amit tartasz rajta, illetve vehetsz kriptót, adhatsz el kriptót és kiutalhatsz a bankszámládra, szóval abszolút nincs szükségetek semmire, senkire ahhoz, hogy ti bármiféle kriptó ügyletet bonyolítsatok le. Szóval sok szerencsét és jót. Ja, és még valami, csak a hivatalos ledger.com website-ról vegyétek el. Ne Amazonról, ne semmiféle más platformon, csak a hivatalos Ledger oldalról vegyétek ezeket a tárcákat.